Sziasztok! Ez egy újabb random vlog videó lenne, ugyanis nagyon tetszett az embereknek az előző random vlog videóm. Ezért úgy gondoltam, hogy csak még egyet, de most nem itthon leszek, hanem most bemutatom azt a napomat, amikor nem itthon vagyok, ugye, hanem elmegyek. Most fogok menni edzésre, amúgy telefonnal veszem föl. De nem baj, most fogok menni edzésre, itt már előkészítettem a cuccaimat, az edző cuccom, ott a táskám, meg ilyesmi. És megyek edzeni, utána, hát azért vagyok kisminkelve, meg utána megyek máshova is, értitek szerintem. És utána pedig megyek a körmöshöz, mert lenőtt ugyebár a körmöm, lényegtelen. És utána fogok találkozni Anettel, meg ilyesmi, de fogok vásárolni még előtte, mert kell vennem ajándékokat, ugye karácsonyra, ugyanis még senkinek se vettem semmit. És azért már szerintem kéne. Úgyhogy most ezt fogjátok látni, aztán Anett és Ancsára is megy ki egy ilyen random vlog videó, szóval az Anettes rész majd az Anett és Ancsán fogjátok megtekinteni valamelyik nap. Szóval akkor nem is húzom tovább az időt, hanem akkor induljunk el. Let's go! Látjátok, stílusos sapkám van. Igen, megvan minden! Go! Hú, de hideg van, basszus. Tessék, áh, tessék. Áh, milyen kesztyűt? Milyen kesztyű? Ott van Ádám. Szálljunk be a kocsiból, ma hideg van. Most lesz edzi time. A kártyám. Én megyek. Csak menti, ilyen nagy kértem. Szerinted? Szólj, ha fáj, és akkor elkezdem számolni. Na, szóval edzünk, meg minden Gáborral. Gábor, akivel edzek, akit láttatok, azt majd mindjárt meg bemutatom nektek, ha visszajön, mert most éppen ugráló kötélért ment el, és vele szoktam edzeni, ő a személyi edzőm. Nagyon nagy arc, és majd bemutatom, hogyha visszajön. Csak most felvesz egy trikót, meg hoz ugráló kötelet. Nekem meg addig elvileg ugrálnom kéne, csak én itten bedesz vagyok, és közben videózok, amúgy itt egy hatalmas terem, és tök menő, hogy itt edzünk most. Látjátok, ott van ilyen bicikli cucc, ilyen motiváló, tudjátok, hogy tekerjé, meg minden, és ugye ott vagyok, látjátok, ott vagyok, ott, mindjárt visszajön Gábor, aztán bemutatom nektek. És itt van Gábor. Sziasztok! Vele fogom csinálni az edzős videókat.
Mondd azt, hogy egy sztárral fogsz videózni. Sztárral fogsz videózni, és megtiszteltetés számodra, hogy velem videózhat majd. Na szóval ezt így még egyszer. Itt a Gábor. Sziasztok. És ő a személyi edzőm, a hivatalos most már. Reméljük. Ez így van, igen. És együtt fogjuk felvenni az edzős sorozatainkat. Igen. Szereti kínozni az embereket. Így van, egy igazi hajcsár vagyok. Szeret, nagyon. Így van, a kedvenc vendégem. Tudtam. És mi van, ha megnézi a többi vendéged ezt a videót? Hát akkor tudni fogják, hogy a vajakat. Dislike-olni fognak. Kikövesznek. Nagyobb a mellem, mint a karrierem. És zavarba hoz. Mindenki előtt. Mindenki előtt, aki itt van. Mindenki előtt, aki nézni fogja. Mert ugyebár nézni fogja. Na, szóval akkor ő itt Gábor. Sziasztok! A személyi edzőm. És akkor mondd meg szépen, Gáborkám, hogy milyen videók várhatók ezen a csatornán? Számíthatok tőlünk étkezési tanácsokra, otthon végezhető gyakorlatokra, saját testsúlyos gyakorlatokra, illetve konditeremben végezhető szabadsúlyos, illetve gépen végezhető gyakorlatokra. Ez jó, jó volt! Nem, én nagyon ez a betanult. Igen? Nem, jó lesz ez. Jó. Akkor felmegyik újra. Nem, elég volt. Hogy ne legyen ilyen betanult. Jó ez, ügyes vagy. Visszajött. Azért tartom így a kamerát, mert nem akarom, hogy hülyének nézzenek. Szóval végeztem az edzéssel, és most megyek a pólusba a körmöshöz. És aztán majd jelentkezem a körmösnél, hogyha ott vagyok. Ja. Látjátok, nagyon menci. Szóval, rohadt sokat láttatok a körmösből, tényleg nem vettem föl, mert nem tudtam, nem volt időm, és most megyek vissza, hát megyek a West Endbe, és amúgy megcsináltam a körmöm, látjátok, ilyen, halljátok, fókusz, mindegy, de ilyen egyszerű, kicsit csillog, hogy karácsonyias legyen már a hangulat, ha már mindjárt kari van. Bár nem tudom, hogy ti mikor fogjátok ezt a videót látni, lehet, hogy még karácsony előtt, de nem biztos. Mindegy, és most megyek a West Endbe. Anett 4 órakor fog jönni a West Endhez. És akkor ugye, akkor fogjuk elkezdeni a másik vlog videót az Anett tancsára. De még be kell vásárolnom ajándékot, meg minden. Jó, be kell vásárolnom, nézzétek, olyan puszta hely van, mint valami zombi apokalipszis, olyan a feeling. Még bevásárolok, ha tudok, veszek belőle dolgokat, meg mindent, igyekszem. Mert hát mégis ez egy napi vlog, aztán fel kéne vennem a napomat, hogy tulajdonképpen miről szól. Szóval gyerekek, nem vettem föl a körmös után szinte semmit a West Endből, és itt van amúgy Anett már. Hellóka! Mert találkoztam Anettel. Ki a sok feliratkozó. Mert találkoztam ugye Anettel, és akkor most szerintem ennyi lett volna ez a napi vlog. Hát nem olyan hű, de hosszú, de tulajdonképpen a körmös után már csak annyit csináltam, hogy bementem a West Endbe, és vettem ajándékot, aztán jött Anett rögtön, úgyhogy fogunk vlogolni Anett alcsára, és most fogunk. Úgyhogy ennyi lett volna ez a napi vlog, hogyha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok föl. És akkor a következő napi vlog videóban találkozunk. Jó, sziasztok!